Sziasztok! Hármas kapcsolódást nézzünk most, ahogy szoktam. Nálam van az a pár, akik napjaikat együtt élik, és van az a pár, akik külön vannak, vagyis külön élik a mindennapokat, de egyébként energetikailag nagyon is összekapcsolódnak. És kezdjünk is hozzá, akkor lássuk azt, hogy hogyan van az a pár, akik a mindennapjaikat együtt élik, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Kettő-kettő lapot kérek mindkét részről. A középső személy az mind a két kapcsolatban ugyanaz a személy, ezért hármas kapcsolódás, hogy van egy, kettő és a harmadik fél, csak hogy tisztázzuk, de itt az, hogy ki nő, férfi, azt mindenki döntse el magának, mert ez egy olyan, hogy na, akkor lássuk, hogy az együtt élő társ hogyan érez a középső személy, vagyis hogyan éli meg a kapcsolatot, bocsánat, az együtt élő társ hogyan éli meg a kettejük kapcsolatát, erre 2 lapot kérnék szépen, hogyan éli meg jelenleg a kettejük kapcsolatát. És a középső személy azt a kapcsolatot hogyan éli meg. Hát a társ az úgy éli meg, hogy ez egy házasság, vagy egy tartós kapcsolat, akár gyermekek is vannak ebben a kapcsolatban, és kész. Tehát innentől kezdve ő, hát mondjuk úgy, hogy ő biztonságban érzi magát, legalábbis pillanatnyilag ezt mutatják a lapok. Na de megkérdezzük, hogy akkor mit tudhatunk meg még erről bővebben, és így a házasság lapjára kérnék szépen. És a gyermekre is kérek. Hát biztonságban érzi magát valamilyen szinten, mert egyébként az anyagiak nagyon fontosak a számára, nagyon is azt érzékeli, azt tapasztalja, hogy itt a házasság, vagy ennek a kapcsolatnak az anyagi háttere, ez itt mindenképpen ettől függ, hogy ők együtt vannak. Ugyanakkor pedig a gyermekre amik kijöttek, az pedig azt tükrözi, hogy azért nem ennyire magabiztos ebben a szituációban, mert vagy tud a hármas kapcsolatról, vagy pedig sejti, és emiatt félelmet, nem is kicsit, nem is kis félelmet él meg, hogy milyen változást fog ez kettejük életében eredményezni. És akkor a középső személy részéről pedig azt látjuk, hogy ez a kapcsolat hát tele van akadályokkal, tele van nehézségekkel, szörnyűségekkel, újra és újra fellángoló problémákkal. És akkor mi ez az ellenség? És a szerencsétlenségre is kérek. Hát azt látjuk, hogy a nehézségeket, a nagy viták, vagy legalábbis a középső személynek a belső problémái okozzák. Méghozzá azok a problémák, amelyek az ő valódi vágyaival függenek össze, és ezek a valódi vágyak azok nem biztos, hogy ez a kapcsolathoz fűződnek. Majd talán később kiderül, hogy mik ezek a valódi vágyak, de itt most úgy látszik, hogy ő nem éli meg olyan kiegyensúlyozottan ezt a kapcsolatot, mint ahogy a másik fél azt mutatja, vagy a másik félre vonatkozóan mutatják a lapok. Jó, de akkor megnézzük, hogy akkor
Mi a helyzet a másik kapcsolatban? A középső személy hogyan éli meg azt a kapcsolatot? Kettőt kérnék a középső személy részéről, hogy hogyan éli meg a másik kapcsolatát. Mit szerintem milyen az a kapcsolat? Mit él meg ő abban a kapcsolatban? És az ottani párja, a harmadik fél, mit él meg? Hogyan éli meg azt a kapcsolatot? Milyennek látja ő azt a kapcsolatot? Úgy látom, hogy a középső személy nagyon értékesnek tartja azt, ahogyan abban a kapcsolatban beszélnek egymással, ahogyan abban a kapcsolatban egymáshoz viszonyulnak, hogy lehetséges, hogy ott úgy érzi, hogy ő partnerként van kezelve, és ez nagyon fontos lehet a számára. De akkor a pénzre kérnék szépen itt, hogy ez mit jelent. Erről mit tudhatunk meg bővebbet? És a levélre is kérnék szépen. Igen, tehát határozottan azt érzékelem ebből, hogy azokat a reményeit találja meg ebben a kapcsolatban, amit már régen maga mögött hagyott, vagy azokat, amiről lemondott már úgymond, hogy ő emberszámba veszik ebben a kapcsolatban, hogy őt valakinek számítják ebben a kapcsolatban, és itt úgy mutatják, azért is olyan nagyon értékes számára, mert olyan, mintha ezt ilyen isteni ajándéknak, vagy váratlan talált pénznek mondjuk úgy éli meg ezt a kapcsolatot, tehát hogy ez ilyen nagyon különleges ebből a szempontból is. A harmadik fél részéről viszont az látszik, hogy ő a kapcsolatnak a hiányosságait érzékeli, azokat, ami nincs meg a kapcsolatban, és ami miatt ő tulajdonképpen valamiféle nem túl jó érzéssel van a kapcsolat iránt, de akkor kettőt kérnék, vagy kérnék szépen a kevés pénzre. És a bosszúságra is. Nos, azt látom, hogy ő kevésnek érzi azt a törődést, azt a szeretetet, amit a középső személytől kap, és úgy látja, hogy a kémia, ami kettejük között van, az nem biztosítja neki azt a mennyiségű találkozást, az együttlétet, vagy amire ő vágyik ebben a kapcsolatban, és emiatt lehetnek közöttük veszekedések, viták, amit időről időre a középső személynek így fölhánytolgat, hogy azt hittem, hogy megint találkozunk, vagy megbeszéltük, hogy találkozunk, és nem lett meg az a találkozó, tehát, hogy itt ő úgy éli meg, ez a harmadik fél, hogy a kapcsolat az jelenleg eléggé hiányos, legalábbis amire neki szüksége vagy igénye lenne ahhoz képest mindenképpen. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit gondolnak egymás iránt a párok, akik együtt élnek. Először velük kezdjük. Mit gondolnak egymásról, akik együtt élnek? Kettőt kérnék szépen, hogy az együtt élő társ hogyan gondol a középső személyre. Az együtt élő társ mit gondol a középső személyről? És a középső személy a társáról, akivel együtt él, mit gondol róla?
A társ, úgy látom, ő úgy éli meg, hogy a középső személy az ilyen magának való, befelé forduló, de már egy jó ideje ezt csinálja, nem is érti, hogy mi történik vele, nem érti, hogy mi történik vele tulajdonképpen, de akkor megkérdezzük még, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyemberről. És a hűségre is kérnék szépen még. És ez ilyen nagyon ellentmondásosnak tűnik, de olyan, mintha azt gondolná, hogy ő egy üres, belül üres ez az ember, és nem is nagyon tudja, hogy mit jelent az érezni. És valahogy ilyen gondolati szinten ott érzékelem azt is, hogy jó lenne, ha tudná azt, hogy hogyan, mi az az érzés. Valahogy ilyen szemrehányásként érzékelem én most itt társ részéről ezt, hogy ilyen nagyon magába forduló, és azt se tudja, hogy mi az, hogy érezni, vagy szeretet, vagy szeretni. És közben a középső személy meg valami hasonlót él meg a társával is, hiszen ő úgy látja, hogy ott hogy a társ az akarékoskodik, állandóan beleköt még a fába is, és mindig valahogy megpróbálja úgy alakítani a dolgokat, hogy azok végül is nehezen vagy rosszul jönnek össze, legalábbis amit a férfi, vagy hát a középső személy így lát, akkor kérnék szépen az ellenségre is, hogy itt mit tudhatunk meg erről. És a veszteségre is kérek. Hát igen, tehát hogy hiába is vannak például, ha vannak gyerekek, vagy hiába kezdik újra és újra, és megbeszéljük a dolgokat, tulajdonképpen a távolság, a kettejük között lévő távolság az nem nő, miközben ő pedig belső küzdelmet vív magában, hogy igazából ezt zene foglalkozzon, ne törődjön már vele, ne legyen ezért ilyen fontos, hiszen itt van a családja, és hiszen megpróbálja ésszel megmagyarázni magának, hogy miért ne törődjön vele. Milyen nagyon érdekes, nem tudom mióta élnek ők együtt, de az látszik, hogy a társa tulajdonképpen az, hogy így magába fordulónak látja, nem azt látja benne, hogy ő elmélkedik a valós problémán, hanem azt látja benne, hogy üres. És hogy tulajdonképpen nem alkalmas ilyen mélyen szántó beszélgetésekre, miközben pedig a középső személy meg pont azt éli meg, hogy ő mennyi mindent szeretne ezzel a társával megélni, megtapasztalni, és nem tud, mert hogy az meg alkalmatlan. Tehát mind a ketten ugyanazt várják egymástól, az ilyen esetben például lehetőség volna arra, hogy elmenjenek egy párkapcsolati tanácsadásra, de azt mondjuk minden nem látjuk, hogy ők valóban vannak-e érzések, mert itt azt látjuk, hogy elbeszélnek egymás mellett, nem ismerik egymást, és egy ilyen párkapcsolati tanácsadáson az kiderülhet, hogy ez konkrétan, hogy ők valójában nem egy nyelvet beszélnek, ezért nem is értik meg egymást, és a tanácsadáson kiderülhet az, hogy van-e esély egyáltalán arra, hogy ők valaha is például egy nyelvet fognak beszélni. Hát egyáltalán nem biztos, hogy erre van esély, de az majd még talán később kiderül. Mindenképpen fontos, hogy legyen
a gyerekeken kívül mondjuk, meg az anyagiakon, meg a vagyonon kívül valami más összetartó is, mert ha nincsen érzelmi kapcsolódás, vagy legalábbis megbecsülés a másik, vagy tisztelet a másik iránt, akkor nem nagyon van esély a megjavításra, eddig nem látszik ennek a nyoma sem. Na, és akkor megnézzük azt a párt, akik nem élnek együtt, hogy ők mit gondolnak egymásról. Lássuk, akkor 2 kérnék szépen, hogy a középső személy mit gondol a harmadik félről. Milyen gondolatai vannak a harmadik félről a középső személynek? Mit gondol róla? És a harmadik fél mit gondol a középső személyről? Nos, az látszik, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy ez a harmadik fél nagyon kitartó, és nagyon jó lehet benne bízni, jókat lehet vele beszélgetni. Úgy látom, mind a kettőjüknek fontos ez a kommunikáció, a egymás közötti kommunikáció, és ez hogy fontos az ő életükben. És akkor a hűségre kérnék szépen, hogy mi ez a kitartó elköteleződés itt a gondolataiban. És az üzenetre kérnék szépen. Olyan, mintha úgy érezni a középső személy, hogy a harmadik fél egy olyan új szerencsés állapotot hoz létre az ő életében, vagy hozott már eddig is az ő életébe, ami őt boldoggá teszi, ami az ő magányosságát felvidítja akkor, amikor ő magányosnak érzi magát, és ez neki örömet és boldogságot jelent. És akkor a harmadik fél pedig azt tudom mondani, hogy imádja a középső személlyel a beszélgetéseket, ahogyan kommunikál. Lehetséges, hogy ahogyan udvarol például a szóbeli udvarlásait is nagyon-nagyon szereti. És akkor a levélre kérnek szépen még itten, hogy mit tudhatunk meg? És a szerelemre is kérek még. Hát bizony itt azért megmutatkozik, hogy a szenvedély az megvan közöttük, vagy legalábbis a harmadik félben megvan, és függetlenül attól, hogy távolság van köztük, ettől még az nagyon is érzékeli, mint ahogy azt is érzékeli, hogy a középső személynek a nehézségei, a kapcsolatában lévő nehézségei, azok ezt a kapcsolatot azért ezt támogatják, ehhez pozitívan hozzájárulnak, hogy ő inkább ide akar fordulni, vagyis inkább ide fordul, például így a beszélgetéseivel, a megbeszélni valóival, olyan, mintha itt meghallgatnák őt, olyan, mintha itt megértésre lelne. De hát ezt mondjuk már láttuk az előbb, hogy tényleg úgy érzi a férfi, vagy a középső személy, hogy itt megértésre talál. És akkor megnézzük, hogy abban a kapcsolatban, ahol együtt élnek, együtt töltik a hétköznapjaikat, ott milyen érzések vannak. És 2 kérnek szépen, az együtt élő társ hogyan érez a középső személy iránt, milyen érzései vannak a társnak, a középső személlyel kapcsolatban, milyen érzései vannak. És a középső személy mit érez a társa iránt, akivel együtt él? Hát a társában valami nagyon változás megy keresztül,
és nem is lassan. Olyan, mintha ilyen szélvés sebességgel megtörtént volna valami felismerés, aminek hatására ő benne elindult egy nagy érzelmi átalakulás. De akkor itt a halálra kérnék szépen. A halálra kérnék szépen még. És az utazásra is. Hová? Ráébredhetett arra, hogy a családdal, illetve a kapcsolatra való hivatkozással ő nem tudja már úgymond sakban tartani ezt a szemét, és mondjuk taktikát változtatva már a családra, a tágabb környezetre hivatkozik, és attól reméli azt, hogy a középső személlyel megvívott vitáik során, vagyis vitáik, azok majd őt ebbe az irányba fordítják, vagy ebbe az irányba terelik. Úgy látom, hogy ő, hát ezt nem nevezném érzelemnek. Hát úgy konkrétan. Már úgy értem, hogy ami alapja lehet egy hosszabb távú kapcsolódásnak, hát ilyenre mondjuk ilyen érzelmekre talán én nem javasolnám azt, hogy házasságot kössenek, de meglévőben is ez nem a mintaházasságnak, vagy a követendő házassági példának tartanám, de hát meglátjuk, hogy a középső személy hogyan érez. Hát ő mély lelki elköteleződést érez ez iránt, a kapcsolat iránt, nagyon. Tehát ő nem is tudja a társa azt, hogy milyen nagyon nagy hatással van így a középső személyre, azzal nem ismeri, hogy a középső személynek ez egy nagyon fontos lelki vagy belső mintája, vagy tulajdonsága az, hogy ő megbízható legyen, hogy ő családcentrikus legyen. Nem is biztos, hogy tudja ezt. Vagy ha tudja, akkor nagyon ügyesen játsza ki ezeket a kártyákat, amit nem véletlenül használtam a játsza ki kifejezést. Szóval a hűségre kérnék szépen még, hogy erről mit tudhatunk meg. És a lelkészre is kérnék szépen. Hát megvan benne a nagy elkötelezettség, ez kétségtelen. Ezt úgy nyilvánul meg leginkább, hogy ő ilyen kellemes társnak mutatja magát, vagy legalábbis azt mutatja, hogy ő biztosítja ennek a kapcsolatnak a normális hétköznapjait, a normális, viszonylag normális megéléseket, ugyanakkor pedig ott van benne a gondolat, a folyamatos gondolkodás azon, hogy hogyan alakulhatott így a múlt, hogyan romolhatott el, betegedhetett meg ennyire itt ez a múltbeli örömök vagy dolgok, hogyan változhatott meg itt minden, távolodtak el egymástól, mind testi szinten, mind más szinten. Tehát látszatra és mondjuk mondom mély lelki meggyőződésből kitart emellett a kapcsolat mellett, ezt a látszatot fenn is tartja, de valójában ő sokat agyal azon, hogy hogyan romlott el ez az egész, mi történt itt menet közben, mikor nem vette észre, hogy itt valami elcsúszik.
És akkor megnézzük azt a kapcsolatot, amelyikben nem élnek együtt, ott mit lehet tudni. A középső személy hogyan érez az ottani társa iránt, 2 kérnék arra is, hogyan érez a középső személy a társa iránt, és hogyan érez a harmadik fél a középső személy iránt. Hát azt látom, hogy a középső személy elképesztő ragaszkodással van a harmadik fél iránt. Újra és újra bízik abban, hogy ez a kettejük kapcsolata, ez egy nagyon értékes kapcsolat, és hogy ez megmarad. Mert hogy a hamissággal én itt ennek a nagyon erős voltát érzékelem, és akkor kérlek szépen még a hamisságra valamilyen információt még, mi marad mögötte. És a váratlan örömre is kérek. Igen. Szóval, hogy ő ebben a kapcsolatban, vagy hát a párja iránt, amikor úgy igazából magába néz, akkor meglátja benne azokat az értékeket, amelyeket ő valaha is keresett, de azért ezt időről időre igyekszik a gondolataival felülírni, és erről nem tudomást venni, mert amikor erre gondol, hogy ez a személy az, akire ő várt igazából az életében, az ellentmondásba kerül azzal, amit itt ő hűségként és kötelezettségként megél, és ez így nem jó érzés a számára. A harmadik fél részéről viszont úgy látom, hogy ő nagyon is nagy változáson megy keresztül. Na most itt jelentheti az özvegyasszony ő magát is, és én ezt így értelmezem, hogy ő nagy változáson megy keresztül, de az is lehetséges, hogy ő nagy változást okoz a férfiban. Tehát az érzései úgy nyilvánul meg a férfi iránt, hogy a férfi nagy változást okoz a nő érzéseiben, középső személy és harmadik fél, kérlek helyettesítsd úgy, és akkor a halálra kérlek szépen. A halálra kérlek szépen, és az özvegyasszonyra is. Itt azt látom, amit mondtam is, hogy ő benne nagy változások jönnek létre a harmadik félben tulajdonképpen. A nehézségek hatására, és ezek az új dolgok, ezek viszont úgy érzi, hogy nem teljesen egészségesek, mármint ezek a változások, vagy legalábbis ezek őt amíg alkalmazkodik hozzá, vagy ameddig elfogadja ezeket a belső változásokat, azért őt megbetegíthetik lelkileg mindenképpen. Tehát azért, amikor ilyen felismeréseink vannak az életben, amíg azt befogadjuk és elfogadjuk, hogy az úgy működik, hát az nem egy kellemes folyamat, és én ezt érzékeltem itt ebből a lapokból. Na akkor megnézzük, hogy mi várható a kapcsolatokban a következő 1-2 hétben. Lássuk azt, hogy akik együtt élnek, az a kapcsolat hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Kettőt kérnék szépen mindkét fél részéről. Először akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk hogyan alakul, mire számíthatunk az ő kapcsolatukban, hogyan alakul az ő kapcsolatuk.
Hát úgy látom, hogy a társ részéről a szenvedélyi megélése az azért nehézségekbe ütközik, még a középső személyben, hát meglátjuk, hogy majd az jön neki, hogy a szenvedéllyel kapcsolatban van itt a szerencsétlenség az értelmezésben, vagy pedig az, hogy semleges a kapcsolat az ő megítélése szerint. De akkor nézzük először az ellenséget, hogy arról mit tudhatunk meg. Az ellenséget, hát és a vágyra, hát lehet egy-egy kapcsolatban szóba jöhet az, hogy a következő időszakban lebukás történik, mert úgy látom, minthogyha meg lenne annak az esélye, hogy kiderül, konkrétan kiderül a hármas kapcsolódás, ami okozza, hát beveti azt a régi trükköt a társ, hogy akkor testi érintkezés, megvonás, és itt elgondolkodik rajta, hogy mióta hazudhat például a középső személy neki, és hogy most azt mennyire vegye ő a szívére, vagy mennyire nézze inkább a családot, az otthont, a házat, a vagyont. Tehát, hogy ő neki... Tehát az, hogy kiderül itt ez a kapcsolat, vagy hogy van egyáltalán ilyen kapcsolat, akkor ez ilyen nagyon elgondolkodtatóvá teszi majd itt a társat. És a középső személynél pedig kérünk szépen a szerencsétlenségre, mert, mint mondtam, akkor itt... És a szerencsére is kérnék. Ugye azt mondtam, hogy itt meg azért kérjünk, hogy most kiderüljön, hogy vágyakozással gondol a kapcsolatra, vagy tehát, hogy vágyalteliként, vagy pedig tök mindegy, ez egy kapcsolat, aztán legyünk túl rajta. De úgy látom, hogy inkább ez az utóbbi, amikor ilyen teljes ürességként éli meg ezt a kapcsolódást, a társával, a partnerével is úgy éli meg, hogy szomorúnak érzi magát, vagy a társáról gondolja, hogy szomorú, és a vállás gondolata is megjelenik itt az ő fejében, legalábbis a következő időszakra már ezt mutatják a lapok. És akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban hogyan alakul, a másik kapcsolata az hogyan alakul a középső személy részéről. 2 lapot kérnék szépen. Hogyan alakul a másik kapcsolat? És a harmadik fél részéről hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben? Hát itt azért határozottan ki tudom jelenteni, hogy a középső személy ebben a kapcsolatban nagyon is vágyik egy túlfűtött találkozásra, ahol mindenféle vágyat meg tud élni, mindenféle vágyát beteljesítheti, és akkor a látogatásra kérnék még itt kiegészítést. Nagyon-nagyon-nagyon szeretné ezt a találkozást, és a szerencsétlenségre is kérek. És az volt itt magamban a kérdés, hogy vajon sikerül-e neki, hogyha már ennyire
vár vagy bízik a csodában, hiszen azt látom, hogy ő nagyon szeretné, és nagyon bízik a csodában is, és ő már el is képzeli, hogy minden történik, és ugyanakkor pedig az jön ki, hogy hát bizony itt lehetnek olyan nem várt dolgok, amelyek közbeszólnak, és nagyon sok esetben nem lesz itten találkozás, vagy legalábbis nem olyan módon, ahogy azt ő szeretné, vagy ahogy azt ő eltervezné, hogy tényleg minden kívánsága valóra váljon. A harmadik fél részéről is azt látom, hogy ő sem lesz elégedett ezzel a kapcsolatuknak a folytatásával, és akkor itt kérnék szépen a szomorúságra. És a féltékenységre is kérek. Hát mert itt a harmadik fél egyértelműen azon agyal, hogy a férfi maga mögött hagyja el már végre azt a másik kapcsolatát, foglalkozik-e, észreveszi-e, hogy ez így neki mennyire nem jó, lehetséges olyan félelmek, hogy a férfi mégiscsak az esküjének, az adott szavának a megtartása mellett akar dönteni, tehát, hogy itt azt hiszem, ezt nevezném én a túlagyalásnak a megnyilvánulásának, mert semmi nem utal arra, hogy ő neki ilyen kétségbejtő gondolatai legyenek, ugyanakkor pedig végig azt láttam, hogy ő a harmadik fél saját magának az agyalásával okozza a problémát, és akkor erre nagyon jó az a mindfulness technika, hogy az itt és mostra fókuszáljunk, nem számít a múlt, nem számít a jövő, érjük meg a pillanatot, és ez itt nagyon is célra vezető lenne. Rengeteg fájdalmat el tudnánk kerülni, hogyha képesek vagyunk arra, hogy abba hagyjuk például a múlton való rágódást, az újraismétlést, vagy a jövőn való ábrándozást. Egyiknek sincsen értelme, nincsen ráhatásunk, sem a múltra, sem a jövőre. Tulajdonképpen az a lényeg, az egyetlen, amit a mostot tudjuk úgy megélni, hogy azt örüljünk, tehát hogyha itt lesz mégis egy találkozás, akkor azt úgy élhetik meg a felek, hogy ott mind a ketten a maximumot kihozzák. És ha már itt tartunk például, akkor a harmadik fél azzal, hogyha megadja a középső személynek mindazt az örömet, amire képes megadni, akkor ezzel a másik szemében ő sokat nő, már úgy értem, hogy erősödik a kettőjük közötti bizalom, kapcsolat, szeretet akár, és így a kapcsolatuk is erősödik. Vagy választhatja ezt a módot is, ami tele van kétségekkel, félelemmel, mint az előbb is kijött, vitával, számonkéréssel, hogy mikor, meg hogyan lesz már, és miért úgy van. Tehát ez nem biztos, hogy célra vezető, de hát mindenki úgy csinálja, hogy jónak látja. Én minden esetre azt látom, hogy itt ez a rész ez teljesen értelmetlen, mármint így gondolkodni, mert nem ezt mutatják a lapok, hanem azt, hogy a középső személy egy becsületes oldala is van, inkább így mondom, tehát van neki egy olyan tisztességes oldala, ahol tisztességes akar lenni, de ugyanakkor meg szeretné élni az örömöket is, akkor lenne teljesen tisztességes, hogyha azt mondja, hogy én felvállalom az én vágyaimat, vagy ha nem tudom felvállalni, mert fontosabbnak tartom az egyéb dolgokat, akkor viszont lemondok a vágyaimról. Ez a kettő variáció van. Olyan, hogy mindent megkapunk, az csak nagyon kivételes esetekben fordul elő, legalábbis úgy tapasztalom, de előfordulhat ilyen is. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok.
nagy érdeklődéssel várom azt, hogy ki hogyan látja ezt a kirakást, milyen tapasztalatai vannak, mit tudtok hozzátenni, akár ahhoz is, hogy például, amit mondtam itt, hogy a harmadik fél hogyan viszonyul így a kapcsolathoz, hogy mennyire megvalósítható az, hogy ne a múlton rágódjál, de bármi ilyen ötlet és véleményt is szívesen olvasok. Ha úgy gondoljátok, hogy a ti kapcsolatotokra, a ti konkrét esetetekre vagytok kíváncsiak, akkor leírásban ott van az elérhetőségem, amin megkereshettek, és akkor megnézzük, hogy a ti rátok mi vonatkozik ebből, és hogy ti hogyan tudtok ehhez viszonyulni. És köszönöm, hogyha tetszik és lájkoljátok, vagy feliratkoztak azoknak is, akik már fel vannak iratkozva, nekik is köszönöm, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!